Sziasztok! Üdv egy újabb bevásárlós videóban, és arra gondoltam, hogy ebben a videóban 2 Lidl bevásárlást mutatok meg nektek. Már megtörténtek a bevásárlások, szóval ez az intro a vásárlások után készült el. Mindkét bevásárlás után fogom elmondani, hogy mennyibe került, illetve még az elején átbeszéljük azt, hogy mi is a menüterv az adott hétre, amikor a vásárlások történtek. Szóval az első bevásárlásnál ott igazából nem lesz menüterv, mert majd fogjátok látni, hogy egyrészt grillezés miatt mentünk el bevásárolni, mert nem volt itthon hozzá ugyebár semmi, egy kicsit ilyen ad-hoc jelleggel jött a grillezés, nincs is ezzel semmi baj, illetve forgatok egy Lidl készételes videót, ami szerintem már kijött, mire ugye itt ti ezt látjátok, és emiatt ennél a résznél nem terveztem menüt, hisz ugye azokat a készételeket esszük a következő 3 napban. Akkor lássuk is, hogy ez az első bevásárlás, ez miket tartalmaz. Sziasztok! Július 2-a van, és voltunk egy kisebb Lidl bevásárlásban, igaz, összegben nem kicsi, méretben az. Ennek 2 oka is van. Az egyik, hogy grillezni fogunk a mai napon. Ez egy kicsit ilyen last minute grillezés, hogy jönnek át barátok, és úgy döntöttünk, hogy akkor legyen az, hogy most csak is kolbászokat fogunk grillezni, úgyhogy majd mindjárt mutatom, hogy melyik fajtákat vettük. Illetve nem nagyon fogtok látni húsokat, vagy bármi, ami ugye a főzéshez fog kelleni, ugyanis egy videót fogok forgatni, amiben a Lidlben kapható saját márkás készételeket kóstoljuk. Ebből vettem 6 darabot, most nem mutatom meg ezeket kivételesen, hogy milyenek is. Ezt elvileg már láthattátok amúgy, mert szerintem az a videó előbb fog kijönni, mint ez a bevásárlós összegzős videó. A lényeg, hogy van egy külön videó, ahol ezeket a készételeket kóstoljuk majd. Na de akkor kezdjük is, ha már beszéltem a grillről. Zöldségeket a grillezéshez nem vettem, mert van itthon koviubi, amit ugye csináltam így a napokban, és van itthon még kukoricakonzerv, úgyhogy lesz egy ilyen majonézes kukoricasaláta is, úgyhogy egyelőre csak a grillkolbászokat vettem, és most nem pácolok húst. Vettük megint ezt a Nürnbergit, nekem ez múltkor nagyon ízlett, szerintem ez az egyik kedvencem. Ebből vettünk 2 csomagot, jött haza egy ilyen koriander lime, ebből is 2, csak most nem tudom, hogy hol van a második. Jött haza egy ilyen halapenyós, és akkor az ilyen paprikás kolbászokból jött haza 2 darab ebből a szarvasiból, illetve 2 darab ebből a füstölt paprikás. Mi nagyon szeretjük ezeket a vékony kolbászokat. Egyrészt ugye biztos is az, hogy átsül, másrészt meg finom, szóval ha még esetleg nem kóstoltátok, amúgy otthon a serpenyőben is ilyeneket kisütni pikpak lehet, hogyha esetleg nincsen lehetőségetek grillezni, de ezek szerintem nagyon finomak. Akkor jött haza 4 darab alma, egy banán, vagy hát 6 darab banán, jött haza ugye tej, 2 darab görög joghurt, egy túró, egy rúd pik párizsi, paradicsom, nem nagyon hoztunk másik fajta zöldséget, mert még a múltkori bevásárlásból van egy rúd uborka, illetve egy paprika, és mint mondtam, van még koviubi is bőven, úgyhogy azokat szeretnénk elfogyasztani. Felvágottak közül is jött haza egy pár darab, még a Peacock Pure-tól ez a sertéscombsonka, illetve egy karaj, és egy ilyen olasz szalámi, és egy fekete erdő sonka. Ez bőven ki fog tartani. Azt vesszük észre igazából, hogy egyre kevesebb szerezünk amúgy felvágottakat, vagy nem olyan mennyiségben, mint régen, ami valahol ugye jó is, mert hát azért tényleg ezek ugye elég drágák tudnak lenni, de azért néha napján még ugye jönnek haza ilyenek, de most azt vesszük észre, hogy egyre kevesebb, mert mindig úgy érzem, hogy többet veszek, mint amire elvileg szükség van egy adott héten, és ugye akkor mindig marad előző hétről. Akik látták azt a nagyobb bevásárlásomat a múltkor, ahol ugye árakról is beszéltem, ott volt az, hogy ugye ilyen XXL méretben vettem sonkát, meg egy, azt hiszem, csirkés felvágottat, és azok 2 hétig kitartottak, szóval ebből is látszik, hogy az bőven elég nekünk, ami itt van. Vettem egy mozzarellát,
Jött haza most egy ilyen fűszerekkel teli kecskesajt, és egy egyszerűbb fajta sajt, egy ilyen szeletelt emmentáli. Vettem friss kaprot, mert végre így az elmúlt 2 hétben most kaptam először, pedig most még nem akarok kovjúbit csinálni, mert az még van a hűtőben, viszont ezt le fogom fagyasztani, hogy legyen friss kapor, hogyha esetleg egy hét múlva újra csinálok. Ilyenkor nyáron hetente, 2 hetente gyártom a kovjúbikat, mert nagyon szeretjük. És akkor, ami kifejezetten a grillezéshez jött még, az 4 darab ilyen francia baguette, mert ugye hát mivel kicsit last minute jött ez a grillezés, nem volt időm, vagy nem tudtam előre, hogy be kellene dagasztanom esetleg kenyérnek vagy bagettnek valót, ami úgymond elég a vendégségnek is, úgyhogy emiatt most jött haza ebből 4 darab. Úgyhogy ez a mostani július 2-ai bevásárlás, ez így néz ki, és ide kiírom, hogy az összesen mennyibe került, és akkor jelentkezem a következő bevásárlással. Tehát ez a július 2-ai bevásárlás, ez összegben amúgy viszonylag magas lett, ahogy azt mondtam is, 36.063 forintot fizettem. Ide kiírom külön, hogy csak a grillkolbászok például mennyibe kerültek, mert azért ugye ez megdobta a bevásárlást, illetve ide meg kiírom azt, hogy ezek a készételek összesen mennyibe kerültek. A videóban majd fogjátok látni külön-külön is az adott készételeket, hogy mennyibe kerültek, csak gondoltam szerintem ezt a 2 nagyobb elemet, ezt így külön kiemelem, hogy látszódjon az, hogy ez a 36 000, ez miből is jött így össze. És akkor következő alkalommal július 7-én mentem el a Lidlbe, de előtte megmutatom, hogy hogyan is állt a hűtő. Sziasztok! Ma július 7-e van, és gondoltam, kezdjük ezt a bevásárlást egy hűtőtúrral, hűtő átnézéssel, mielőtt elindulok a Lidlbe, és akkor így láthatjátok, hogy mi alapján fogok majd vásárolni. Szóval legalul vannak ugye nálam így a felvágottak sajtok, meg az ilyen joghurt, tejföl és társai. Szóval amint láthatjátok, még van egy egész rúd pikpárizsi, meg van egy ilyen fekete erdősonka. Sajtokból is még mindig van bőven az előző vásárlás óta, meg van még a mozzarella, meg az a kecskesajt, illetve van még szeletelt emmentáli is, szóval sajtot biztos, hogy nem veszek, felvágottból szerintem max. 2 valamit, és akkor az bőven kitart a hétre. Görög joghurtból van egy teljes egész, a tejföl az meg van bontva, de szerintem tejfölt most nem veszek, mert nem tervezek semmi olyat, amihez esetleg szükséges. A túró is meg van kezdve már, viszont ezt majd ugye veszek, hogy az apkásához legyen, illetve van még egy fél kis csomag cottage cheese, úgyhogy így néz ki a reggelikhez való részleg. Zöldségekből van még egy zöld, ugye ilyen Kalifornia paprika, van itt egy fél fej hagyma, van még 4 darab paradicsom, meg egy teljes egész uborka. Ez most már szerintem itt van lassan 2 hete, ugye amiatt, hogy kovászos uborkákat eszünk, nem nagyon eszünk ilyen uborkát, viszont majd ebből a héten csinálok salit, és akkor így legalább ez is el fog fogyni. Árválkodik ezen a szinten a kis vaja. Itt vannak ugye ez a szokásos lekvár, meg az ilyen kimchi, meg ilyen zöldségek, margarin, zsír, az ilyen miso cuccok, ez ritkán változik, ez max, hogyha ugye sütök valamit. És akkor a legfelső 2 szint, ez konkrétan a harcsa, amit már tegnap este elővettem, hogy ugye kiolvadjon, és amint láthatjátok, más nincs itt egyáltalán, és ugye ez a szekció az, ami ugyanúgy ritkán változik, a szószos részleg. Ez a tej, hát ez már szerintem félig sincsen, úgyhogy tej az mindenképpen fog kelleni, úgyhogy ebből indulunk ki, de esetleg nézzük még meg gyorsan a fagyasztót is. Nekem a legfelső szinten, a jégkockával együtt van a zöldséges szekció, ugye itt van a kapor, amit még lefagyasztottam, itt van egy kis spenót, egy kis borsó, itt van egy nagyon kevés kis áfonya, úgyhogy áfonyát meg mangót mindenképpen venni kell, és még múltkorról a spenót, amit vettem, ugye az nem került felhasználásra. Most a héten nem tervezem ezt megcsinálni, de jó itt így ilyen inséges időkre, gyorsan megvan. És akkor ez így a húsos halas részleg, ugye még mindig van egy lazacom, harcsát ugye azt most elővettem, úgyhogy abból van még egy csomaggal,
illetve azóta bővült még egy kicsit a halas részleg, ugyanis apósom horgászni volt, és kaptunk egy kis halat, illetve még ugye múltkorról, amikor egyszer csináltam ilyen sertésszűz pecsenyét, abból ugye egy darabot nem használtam fel, úgyhogy az is itt van, meg ugye egy ilyen negyed sajt. Hát és a legalsó részleg az leginkább ilyen jégkockák, jégakuk, meg az ilyen halpaszták, ezek is szerintem nem nagyon változtak talán a legutóbbi hűtőtúr óta. Ugyanígy itt van ez a kis rizspaszta is, úgyhogy ez volt akkor a hűtőtúr, úgyhogy irány a Lidl. Na, így, hogy már láttátok egy kicsit, hogy mi minden van a hűtőben, akkor ez alapján el is mondom, hogy mi lesz a heti menü. Ugye láthattátok, hogy kivettem a harcsát a mélyhűtőből, rántott harcsát fogok csinálni rizssel és tartármártással, mert minden van itthon hozzá. Illetve, bocsánat, tojást kell majd vennem, hogy ugye be tudjam panírozni, de igazából a tojáson kívül minden van, ugye a panírmorzsa, kétféle panírmorzsám is meg van kezdve, egy pankó és egy sima zsemlemorzsa, és a pankó az kb. Tehát egy maroknyi van, ami úgymond semmire nem elég, úgyhogy azt fogom majd csinálni, hogy összekeverem a megkezdett sima zsemlemorzsával, és úgy fogom kipanírozni. Szerintem nem lesz vele probléma, de így legalább el tudom ugye használni, és szerintem fog maradni annyi zsemlemorzsa, hogy ugye tudjak majd csinálni szilvás derejét. Nem tudom most, hogy a hűtőben látható volt-e, de a lényeg, hogy van itthon viszonylag keményebb szilvás lekvárom, amit még Noszvajban vettünk tavaly, és már nagyon régóta szeretnék kipróbálni derejét, vagy barátfülét, ki hogy mondja, azt csinálni, úgyhogy ahhoz igazából krumplit kell csak venni, mert liszt is van itthon, és majd ugye fog kelleni a tojás, amit ugye veszek, tehát az mindenképpen ugye felkerült már a listára, úgyhogy ezt szeretném csinálni, nem a mai napon, amikor ma rántott harcsát fogom csinálni, hanem majd a másnap, amikor már kicsit kevesebb hal marad, hogy akkor legyen valami ugye nasinak. Úgyhogy ez a következő 2 napra így az étel, azért biztos vagy benne, hogy a szilvás derejéből is fog maradni másnapra is, hisz ugye a recept, amit kinéztem, az ugye vagy 800 g krumplit ír, tehát hogy nem hiszem, hogy azt egyszerre meg fogjuk enni. Úgyhogy bízom benne, hogy egy 2-3 napig is akár azt tudjuk enni így nassolás céljából. És akkor amit még szeretnék csinálni, az egy ilyen csirkés quinoa saláta. És igen, tudom, csirke nem volt a fagyasztóban, tehát azt mindenképpen venni kell, viszont ugye quinoát annó egy évvel ezelőtt vettem, teljesen véletlenül, mert nem azt szerettem volna venni, de valamiért azt vettem le a polcról. És nem azt mondom, hogy nekem annyira nem jött be, de nem igazán a nagy kedvencem, viszont szeretném ugye elhasználni, tehát kidobni semmiképpen nem szeretném, úgyhogy gondoltam, itt az ideje, hogy felhasználjuk, és csináljunk valami egyszerű kis quinoás csirkés salátát, zöldségekből, ami majd ugye lesz itthon, miután bevásároltam a Lidlben, úgyhogy az is azt gondolom, hogy lesz majd egy akkora adag, hogy másnap is fogjuk tudni enni. És akkor amit még mindenképpen meg szeretnék csinálni, az a sertésszűz, amit ugye láthattatok a mélyhűtőben. Hasonlóképpen kisütni, mint már múltkor is csináltam, amikor polentással, meg ilyen gombamártással csináltam, csak most köretnek bulgurt gondoltam, mert ugye az van még itthon, és szerintem pont annyi bulgur van, és azzal el is fogyna, ami kettőnknek így elég így köretnek. 1 napra minimum, de lehet, hogy 2 napra is, és szeretnék venni mellé majd padlizsánt, amit úgymond csak így simán vagy karikákra, vagy így hosszába felvágni, és így kisütni a serpenyőben, tehát ilyen grillezett padlizsán, így is mondhatjuk esetleg, és ez biztos, hogy akkor úgymond másnapra is elég lesz, és maradni fog, úgyhogy a következő 6 napra ez a menü, mint azt sokszor mondom, én 1 nappal a héten semmiképpen nem szoktam számolni, mert egyrészt vagy mindig valamiből egy olyan kicsi marad, hogy a 7. napon is maradékokat eszünk, vagy van 1 nap a héten, ugye általában hétvége, szombat vagy vasárnap, amikor ugye egyáltalán nem vagyunk itthon, és nem számolok azzal, hogy itthon kell ebédelni. És ennek megfelelően mentem el ugye a Lidlbe bevásárolni, úgyhogy mutatom is akkor, hogy miket vásároltam, és akkor a végén, hogy ez mennyibe került. A menüt ugyebár hallhattátok már, szóval akkor csak végigmegyek gyors, hogy miket is vettem erre a hétre.
Vettem 2 darab padlizsánt, ugye ez lesz majd a sertésszűz pecsenyéhez, ilyen köretnek, ilyen grillezett padlizsán, paradicsom, paprika, mert ugye majd a quinoa salátához szeretnék felhasználni paprikát is, meg paradicsomot is, de mint láthattátok, ugye paradicsomból is van még. Ugye jött haza alma, banán, citrom, ez ugye a rántott halhoz is fog kelleni egy kicsit ugye így rácsavarni, facsarni, bocsánat, illetve én mostanság, hogyha ugye ezek a melegek vannak, én ezzel szeretem ízesíteni egy kicsit a vizemet, úgyhogy azért is vettem most pár szem citromot. Vettem azért egy görög joghurtot, mert ugye azért egy 4-5-ször szoktunk reggelire enni zapkását, és hogy akkor elég legyen a hétre, meg ugye egy túrót, illetve jött haza ugye egy zaptej, meg egy sima tej, zappehely, és hát akkor ugyebár a mangó, meg az áfonya a fagyasztóba. Megyek is gyors végig, hogy be tudjam rakni a mélyhűtőbe. Jött haza egy ilyen fetasajt utánzat, ez is majd a quinoa salátához kell. Illetve, amint mondtam, 2 darab felvágottat vettem csak összesen, egy ilyen sertéskarajt, meg egy sertéscomb sonkát, és hát akkor ugye a csirke mellett ez a quinoa salátához. A tojást az ugye csak úgy, hogy ugye legyen ilyen reggelikre, vagy hogyha sütit szeretnék sütni, akkor legyen itthon tojás, mert ugye teljesen elfogyott. Egy darab ilyen csabatta jött haza, mert ma fogom begyúrni a kenyeret, és így ugye azt csak holnap fogom kisütni, úgyhogy ma vettem csabattát, de tényleg már nem is tudom, mikor vettem utoljára a kenyeret a boltban, csak ugye most azért voltak ezek a nagy melegek, és akkor nem nagyon volt kedvem a sütőt bekapcsolni, úgyhogy ezért is lesz az, hogy most ezt tesszük, és holnap meg már a friss kenyeret. Akkor jött haza burgonya, ilyen főznivaló burgonya, mert ugye szeretném a szilvásderejét megcsinálni. Ez rengeteg, de nem volt most ilyen kimérős, nem tudom miért, vagy én nem találtam, de a lényeg, hogy ugye vettem most ezt a jó nagy adagot. Nem is tudom most ezt hirtelen, hogy hány kiló, 2,5 kiló, úgyhogy mindenképpen majd jövő hétre is valami burgonyásat tervezek, hogy ugye elfogjon és ne kezdjen el ugye kicsírásodni. Lehet amúgy, hogy a sertésszűz pecsenyéhez nem bulgurt fogok csinálni, hanem krumplipürét, na ezt majd még kitalálom. Az még úgyis csak pár nap múlva lesz, de akkor legalább van itthon, hogy ugye felhasználjam. Na hát és akkor ugye ugyanígy egy ilyen 2,5 kiló kovászolni való uborka, ehhez, mint láthattátok, ugye kapor van itthon, illetve fokhagymám is van még, és így akkor legalább ezt is ma el tudom rakni, hogy akkor egy ilyen 3 nap múlva jó legyen, mert ugye most nem lesznek azok a oltári melegek, vagy oltári napsütés, így azért 3 nap minimum kell neki, hogy ugye elkészüljön. Szóval ez volt most ez a július 7-i vásárlás, mondom is akkor, hogy mennyibe került. Na itt is vagyok, és akkor ez összesen 18.158 forint lett. Hát ugye rögtön meglátszik, hogyha nem kell mindent ugye nulláról megvásárolni a boltban, és egy kicsit ugye odafigyelsz arra, hogy mi minden van itthon, és szeretnél alapanyagokat felhasználni, akkor rögtön ugye egy kicsit kevesebbet költ az ember a boltban. Úgyhogy ennek nagyon örülök, hogy ezt így kitaláltam, és hogy most egy kicsit visszafogottabb vásárlás történt, mert hát ugye láthattátok, felvágottakból sem kellett nem tudom mennyit venni, meg zöldségekből sem. Úgyhogy ez így egy egész jó hét lesz, bízom benne, hogy ki is tart, azért már elég régóta csinálom ezeket az előretervezéseket, és már tényleg egész jól kitapasztaltam azt, hogy mennyi ételre is van tényleg szükségünk itthon. Úgyhogy ez lett volna ez a 2 Lidl bevásárlás. Szerintem a jövőben így fogom most már csinálni, mert egy kicsit talán jobban átlátható az, hogy hogyan fogynak nálunk az élelmiszerek, és hogy akkor mit is fogok csinálni 2 héten keresztül. Mert sokan írtátok, hogy az ilyen megmaradt alapanyagok, azokat hogyan használom fel, meg hasonló, és talán, hogyha most 2 hetente lesz ez a videó, ez a Lidl bevásárlás, akkor kicsit jobban bemutatja azt, hogy tényleg hogyan is fogynak a termékek. Úgyhogy én ezzel búcsúzom is, remélem, hogy tetszett. Hogyha igen, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!